Sziasztok! Juhász Janka vagyok a Cero TV-től. Bemutatom nektek a Cero Fishing Team legújabb termékét, az állítható szivacsos botvédőt. Ez a forradalmian új termék lehetővé teszi botjaink gyors, praktikus összerendezését, tárolását. Használata nagyon egyszerű. Ráhelyezem az egyik sapkát a bot alsó végére, majd a másikat a másik végére. Az állítható gumispántot összehúzom méretre, és már készen is van. Ez a forradalmian egyszerű termék minden féder, pergető és bojlis bothoz használható, legyen az 1, 2 vagy 3 részes. A gumiszalag állítható, így bármekkora botra feltehetjük. Ugye mennyivel egyszerűbb és gyorsabb, mint befőttes gumival vagy botpánttal? Ráadásul tökéletesen védi a bot végeit. Ezt a szuper kiegészítőt megtalálod a cero.hu webáruházban, vagy keresd a horgászboltokban. Legközelebb a csaliszigony egy új felhasználási módját mutatjuk be. Sziasztok!